Sziasztok! Vonyigásné Kovács Emese vagyok, hozzáférés a tudatossághoz, Access Consciousness minősített coach, tréner, facilitátor, és Being You, légy önmagad facilitátor. Egy olyan fajta kurzusra hívlak, aminek az a neve, hogy Being You, légy önmagad. Légy önmagad önmagaddal, légy önmagad a testeddel, légy önmagad a kapcsolataiddal, légy önmagad a pénzzel, a pénzteremtéssel, és mindenféle más egyéb dologgal. Én biztos vagyok benne, hogy voltál már nagyon-nagyon sok kurzuson, olvastál nagyon-nagyon sok könyvet, és tudod azt, hogy milyen jegyben születtél, tudod azt, hogy milyen a személyiségtípusod, nagyon-nagyon sok helyen jártál már, nagyon sokféle csodamódszert ismersz és alkalmazol, és kíváncsi vagy arra, hogy mi van még ezen túl. Az emberekkel beszélgetve én azt látom, és azt veszem észre, hogy mindenki vadul keresi önmagát, és igyekszik megfelelni bizonyos elvárásoknak, bizonyos dolgoknak, és igyekszik magát belepasszírozni azokba a dolgokba, amiket hallott, amiket látott, amiket olvasott. Én valami másra hívlak. Kíváncsi vagy-e arra, hogy ki vagy te valójában, és mi az, ami neked működik? Milyen a neked megfelelő kapcsolat, milyen a neked megfelelő létezés, milyen a neked megfelelő pénz, milyen a neked megfelelő test, és mi az, ami a neked megfelelő, hogyan tudsz te önmaganként létezni, úgy, hogy nem feltétlenül kell belepasszíroznod magad semmibe, és nem kell megfelelned sem. Hogyan lehet ezt könnyedén, bulisan, örömmel és áramlóan csinálni? Ennyi mindent vettél be, és hittél el, és tettél magadévá azokból a rendszerekből, és azokból a programokból, amiket eddig megtanultál. Mit vettél be, mit vettél át a családodtól, a családi mintákból? Lehet, hogy még mindig vadul keresed önmagad, és még mindig bele akarod magad passzírozni valami olyan dologba, amiben lehet, hogy születésedtől kezdve nem illettél bele. Valamilyen irányzatba, valamilyen módszerben. Mi van, ha egyikbe sem illesz bele, viszont mégis egy könnyed, egy bulis, egy örömteli létezésben, élésben vagy itt a Föld nevű játszótéren? Neked eljött-e az ideje annak, hogy kíváncsi legyél arra, hogy ki vagy te valójában? Sztereotípiák, nézőpontok, programok, elvárások, kivetítések, kikövetkeztetések nélkül. Én erre az utazásra hívlak és invitálok. Légy kíváncsi magadra, és nézd meg, hogy neked itt és most mi az, ami működik. Ugye észrevetted már te is, hogy folyamatosan rohanunk, folyamatosan sietünk valahová, és észre sem vesszük, hogy lehet, hogy már megérkeztünk, és lehet, hogy már ott vagyunk. Mindig azzal vagyunk elfoglalva, hogy mi az, ami nincs. Mi lenne, ha mostantól kezdve arra néznénk rá, hogy mi az, ami van? Mi az, amiért hálás lehetsz itt és most? Mindig valami fontos, mindig valami más, de általában nem mi, nem saját magunknak. Felszínesen, rohanva, kapkodva beszélgetünk, kapkodva eszünk, folyton sietünk, szaladunk egyik helyről a másikra. Szoktam mondani, hogy mint pókafalon, és azonnal akarunk mindent. Ide nekünk, de rögtön. És már túl is akarunk lenni rajta. Viszont így gyakorlatilag átszáguldozunk az életünkön, és közben nagyon-nagyon sok pillanatot és nagyon-nagyon sok csodát kihagyunk, amiket már nem kapsz vissza. Mi az, ami abban kellene neked, ahhoz kellene neked, hogy azt választ, hogy ez itt és mostban vagy. Mert a te életed, a te létezésed az itt és most van. Magadhoz vennéd-e a kormánykereket, és lennél-e a sofőr az életed autójában? Mit jelent neked az, hogy a mostban vagy? Most meghozni választásokat, most figyelni és törődni az egészségeddel, a lényeddel, a testeddel, most teremteni a pénzügyeidben valami olyan csodát, amire te vágysz és amit be tudsz fogadni, felhívni azokat az embereket, azokat a telefonszámokat, és találkozni azokkal, akik neked fontosak, és akikkel együtt teremted az életedet és a kapcsolataidat. Biztos vagyok benne, hogy megígérted ezt már magadnak egy jó párszor, hogy ezt biztos, hogy betartom holnaptól, de vajon be is tartottad? Tényleg lehetne másképp működni? Ígérgetés helyett tényleg az itt és mostban és a pillanatban? Kérnél ehhez tudatosságot, éberséget, könnyedséget és befogadást? Én arra hívlak, hogy a befogadásod izmait is kezdjük el erősíteni és megtornáztatni. A Being You, a Légy önmagad kurzus dr. Dan Heer, az Access Consciousness társalapítója hozta létre. Különböző témákban több mint 10 könyvet írt már. Kapcsolatok, megtestesülés,
És 2011-ben jelent meg a Légy önmagad könyve, ami alapján ezeket a kurzusokat jelen pillanatban Magyarországon 2 facilitálhatjuk. Én szeretettel meghívlak téged arra, hogy töltsünk együtt időt, workshopokat, kurzusnapokat, amikor arra az utazásra tartasz velem, hogy mi az a könnyedség, mi az az öröm, mi az a kiterjedt kaland, ami önmagadként önmagadnak lehetsz. Mi van, ha egyre többet kérhetsz és kaphatsz önmagadból? Mi van, ha ez lehet bulis, könnyed, áramló, kiterjedt, és bárhány éves vagy, tudd, hogy semmiről nem maradtál le. Biztos vagyok benne, hogy neked is van olyan képességed, amit eddig elrejtettél magad elől. Elképzelhető, hogy ez elő fog bukkanni, és fogod tudni használni. Mi lenne, ha elkezdenéd a mindennapjaidban élni azt, aki valójában te vagy? Azt a csodát, azt a megtestesülés örömét választani, amiként annó lejöttél, és kicsiként, kíváncsian és kérdezve folyamatosan teremtő üzemmódban voltál. Én gondolom, hogy ez még ismerős. Mi lenne, ha nem fognád vissza magad ítélkezéssel, nézőpontokkal, és senki másnak nem hagynád, hogy visszafogjon? Neked most van itt az idő erre? Nagy-nagy szeretettel várlak és invitálok arra, hogy keres, nagyon szívesen utazom Magyarországon és nemzetközi szinten is. Szeretném megmutatni, hogy milyen az, amikor te önmagadként létezel, milyen az a csoda, ki az a csoda, aki te vagy, és milyen teremtést és milyen fantasztikus dolgokat tudunk teremteni. Mi az a puzzle darabka, ami nálad van? Mi az, amit együtt tudunk közösen létrehozni, és megmutatni mindenki másnak, hogy igen, van más, és lehet másképp. Én erre hívlak nagyon sok-sok szeretettel, és várlak. További csodás napot. Szia!